Meseország népe, Kecskemét és szép vidéke, légy üdvözölve, szokás és lehetünk szerint, királynőtök, bölcsek bölcse és királynőtök szín előtt. Mesé címe Kolondos Balkó. Hol volt, hol nem volt, élt egyszer egy növényke. Egy napon befogta a kis szamarát, s ment végig vele egy nagy rengeteg erdőt. Amint ment, találkozott egyszer egy öreg asszonnyal. Valami száraz gajat szedegetett össze, hogy vigye haza. Amint odaérkezett Balkó, kérte az öreg asszony, hogy segítsen neki, mert nehéz a baj. Kötözze fel a hátára. Balkó azt mondja, én szívesen segítek, öreg anyám, csak álljon be a fa mellé. Az öreg asszony a fa mellé odaállt, és Balkó jól odakötözte a gajjal együtt. Amikor az öreg asszony állott volna fel, hát nem tudott, nagyon haragudott. Azt mondta, megállj, Balkó, megátkozlak ezért a tettedért. Avval az öreg asszony átváltozott fekete macskának, kibújt a kötél alól, és azt mondta, azzal átkozlak meg, hogy a szamara mindig azt mondja, amit te. Balkó jó útra szedott rajta. No, hiszen ez nem nagy látok, indulni akart volna tovább, hogy a szamara nem indult. Azt mondta a szamarának, gyíj, te csacsi. Akkor a szamár is visszamondta, gyíj, te csacsi. Sokáig vesződtek, hiába ütöttek Balkó a csacsi csak nem indult. De úgy megharagudott, hogy oldalba jött a Balkó, az meg belebukott egy nagy pocsolyába. Elkezdett kiabálni, segítség, segítség. Ahogy a szamár hallotta, az is rákezdte. Segítség! Segítség! Ahogy ott jajban, arra jártak Balkó emberek. Megsajnálták, és kimúzták Balkót a kocsajából. Kérni, hogy ki volt az a másik ember, aki úgy kiabál, hogy segítség, segítség. Balkó jót nevetett. Az bizony a szamarán volt. Megharagudtak a favágó emberek, s mondták, hogy viszik Balkót egyenesen a király elé, hogy ítélje el. El is vitték, és a király kimondta a halálos ítéletet Balkóra. Balkó azt mondja, ő nem bánja, ha meghal is, csak vidék oda a szamarát, hogy búcsúzzon el tőle. Amint oda vitték a szamarát, Balkó letérdelt a király elé, és elkezdte mondani, kegyelmezzel a fejem meg királyom, mert igazán ártatlan vagyok. Hogy a szamár hallotta, mit mond Balkó, az is letérdelt, és tudt, és elmondta. Kegyelmezkem áll a fejemnek, királyom, mert igazán ártatlan vagyok. A király jót nevetett rá, s Balkót szabadon bocsátotta, s a szamarával együtt ott tartotta udvari bolondnak.